Augusztus 19-én magyar és európai premontrei apátok részvételével felszentelték a kívül-belül megújult türjei gyümölcsoltó boldogasszony templomot. A munkálatok miatt 2018 óta zárt kapukkal találkozhattak az ideérkező hívek, ezért sokan voltak kíváncsiak az átfogó korszerűsítés eredményére. Őket szerzetesek vezette túrán avatták be az Árpád-kori templom történetébe. Mutasson nekem valaki egy embert, aki a Dorfmeister freskót, ami mondjuk az országban, amikor készült, az első három legkeresettebb és legminőségibb művész között volt, levakarná azért a falról, hogy megnézze, hogy mennyi maradt az alatta lévő középkori festményből. Ennek a templomnak ez az igazi nagy szépsége is, meg dilemmája is. A történelmet szinte a bőrén érezhette minden látogató a tájékoztatón. A letűnt korok az építkezés közben is számtalanszor visszaköszöntek, amikor feltárták a templom környékét. Így előkerültek a szerzetesek sírjai mellett Zsigmond korabeli pénzérmék és mázas kerámia töredékek is. Az egész magyar történelem tulajdonképpen leképződik itt ebbe a templomba. Ha megnézzük a templomban, nyilván mindig a templomot, mikor mondom, akkor hozzáértem a mellette lévő kolostort és hát préposságot is. És hát ahogy az egész magyar nép történelme hát eléggé mozgalmas, ugye a templom története is mozgalmas. A felújítás során feltárták a türjei gyümölcsoltó boldogasszony templomot alapító Dénes bán nyughelyét. A síron az Árpádház címere rokonságot feltételez a híres királyi vérvonallal. Minden érdekes. Nyilván nekem nagyon tetszik ez a hogy megtaláltuk egy árpádházi hercegnek a sírját itt, hiszen ő szlavón bán volt, azaz szlavón herceg, szlavónia hercege. Ez egy nagyon, hát én, aki nagyon történelemszakos tanárként is nagyon örülök, hogy ez most így be lett azonosítva, és itt van. De nyilván sok szép dolog van, ami a személyes kedvencem, az a Dorfmeister Pista bácsi festette fel, az a kis német vadászkutya, aki ott áll a szűzanya eljegyzése jelenetnél. Nyilván egyértelmű, hogy annak a 2000 évvel ezelőtti zsidó családnak volt egy ilyen német kiterjesztett juhászkutyája, úgyhogy micsoda finom humor van elrejtve itt. A Madonna szobornak szintén érdekes története van. A rendi hagyományok szerint a török megszállás után Morvaországból érkező premontreiek hozták. Mostoha sorsára emlékeztetnek a talapzatba vésett feliratok. A napóleoni háborúk egy tűzvész és kontárkezek munkája után Boros Ildikó művésznő restaurálta a szentanya szobrát. Eredeti színekbe pompázik, nagyon aprólékos és nagyon, nagyon precíz munkát végeztek. A templomot 1 milliárd 670 millió forint kormánytámogatásból renoválták. Az igényesen felújított környezet nem csak a szertartásokra, hanem a szerzetesek mindennapjaira is hatással van. Én 2010. augusztus 1-jét lettem törjé plébános, és össze tudom hasonlítani, hogy milyen volt a templom, és milyen lett. És hát, ha őszinte akarok lenni, akkor össze sem lehet hasonlítani. Tehát teljesen más élmény belépni egy ilyen gyönyörű felújított templomba. Az államalapítás hétvégéjén a felszenteléssel egy időben szervezték a premontrei napokat, ahol családi programok és helyiek produkciói szórakoztatták az érdeklődőket. Közvetlenül a szentmise után egy gyönyörű koncerten vehettek részt a kedves testvérek, mindannyian érdeklődők, akik itt voltak, hogy az új felújított orgona szólalt meg először, és egy CD bemutató is volt. A Zalasz Jandó úti fúvózenekar, a Szent László általános iskola diákjainak ünnepi műsora és egyéb különböző rendezvények, amelyeket a helyi csoportok, közösségek mutatnak be. A türjei gyümölcsoltó boldogasszony templom a turizmus szempontjából is jelentős. A szolgáltatások bővítése ezért fontos cél a premontreieknek. A folytatása zajlik, hál' Istennek. A folytatása, akármilyen szép templomunk van, megáll a turistabusz, tegnap megállt 3 vagy 4. Az első kérdés, hogy hol a mosdó. Nyilván ezeket az igényeket ki kell szolgálni, és egy ilyen kis látogatóközpont, bemutatóközpont, illetve a templom kiszolgálását és a turisztikai attrakciónak a bemutatására szolgáló épület épül. Egy nagyon szép, ehhez méltó épületet szeretnénk ide építeni. A csornai premontrei prépostság türjei épületegyüttesének felújítása és turisztikai célú fejlesztése több mint 3 milliárd forint visszanemtérítendő kormányzati támogatással valósul meg. A látogatóközpont a tervek szerint 2023 őszére készül el.